Üdvillő módon mindenkinek! Majdnem 7 évvel ezelőtt elindítottam itt a műhelyben egy szigetüzemet, konkrétan egy 2,4 kW-os inverterrel indultam, ami már ugye inverternek nevezhető, és hozzá mindenféle akut bevetettem, amihez csak hozzáfértem. Nagyon-nagyon szeretvetett akupak volt egyébként, egy ilyen 5 kWh névleges kapacitása lehetett újkorában, de azonban mikor a 24 voltos rendszer indult, már akkor az már ilyen mindenféle levedlett akupak volt, tehát úgy lehet mondani, hogy egy ilyen 2 kWh lehetett volna abból kiszedni, de én nagyon-nagyon spórosan használtam, egyébként nagyon sok évig használtuk azt a szeretvetett akupakot. És mindig is álmodoztam róla egyébként, hogy milyen menő lenne egyszer, ha lenne egy olyan eszközöm, amit tudok hurcolni magammal. Természetesen azóta, mint már mondottam, majdnem 7 év telt el, és egy kicsit fejlődött a technika. Konkrétan ebbe a dobozba 25 kg mindösszesen, így dupla dobozostól mindenestül cakli-pakli. Benne van egy hordozható szigetüzem, ami 2,4 kW-os inverterrel van szerelve, és 2 kWh-nyi vasfoszfát akku is van benne. Természetesen napelem is csatlakoztatható hozzá, és hálózat is csatlakoztatható hozzá. Tehát tudja azt a dolgot, amit én közel 7 évvel ezelőtt megépítettem. A doboz tanulsága szerint egy Fossibot F2400-as zöld kivitelben található ebben a dobozban. Csomagolás legtetején kapjuk a használati útmutatót, ami egy ilyen szép kis könyvecske, és nem csak egy ilyen akármilyen fénymásolt lapocska, többféle nyelven van egyébként leírva. A készülék, ami majdnem egyenértékű az én valamikori rendszeremmel, 25 kilónál könnyebb alapvetően, el van látva egy kijelzővel itt középen, van beépített lámpánk, természetesen 12 voltos kimeneteink is rendelkezésre állnak, úgy mint szivargyújtó csatlakozó, XT60-as csatlakozó, ilyen tűz csatlakozóból is van 2 darabunk, ugye 12 volt 3 amperre van hitelesítve, rendelkezésre állnak Quick Charge 3-as teljes értékű USB-k, PD 20 wattból 2, sőt 3, és egy PD 100 wattos USB-C is rendelkezésre áll. Itt fent van gyakorlatilag egy forgatógombunk. Itt ez egy teljesítmény kapcsoló, ez a töltéshez lesz majd nekünk hasznos. A készülék bal oldalán találjuk egyébként a csatlakozókat. Konkrétan itt lesz a hálózat bemenet és a napelem oldali bemenet. Konkrétan ez meg is van nekünk adva, hogy 11,5 volt és 50 volt közötti napelemet lehet ide csatlakoztatni, maximum 500 watttal, nyilvánvalóan ebben van áramkorlát, mert ugyanide fogjuk csatlakoztatni az autótöltőt is, azaz ha sima szivargyújtóba csatlakoztatjuk, ugye menet közben tudjuk tölteni. Hálózat oldalról 220 és 240 volt közötti feszültséget kell neki biztosítani, 50 vagy 60 Hz-en, és 1100 wattot fog innen maximum felvenni, itt pedig van még egy kis biztosítékunk is. Ha kicsit feljebb nézünk, itt pedig van még egy ilyen kis felnyitható rekesz, ami egy ilyen kis rugóval van ellátva. Ő gyakorlatilag már a inverter hűtéséért felelős. Oldalán is találunk egy ilyen felnyitható kis részt, itt szintén ventilátorokat találunk, és természetesen van még egy felnyitható rész, ahol azt írja, hogy AC output 220-240 volt, 50 vagy 60 Hz. Konkrétan itt találjuk meg a sukó ajzatokat, ahol majd kijön a 230 volt. Készülék hátulján pedig láthatjuk az aktuális modellt, F2400-as, 11,5 volt és 50 volt között maximum 500 watt napelemet fogad, 4,9 szolos a kijelzőnk, 2048 wattóra 51,2 voltos az akupak, amiben van építve, AC oldalról 1100 wattot tud fogadni, AC kimenetbe 2400 wattot tud kiadni magából. Nagyon praktikusan találták ki egyébként magát a hordfület, tényleg ilyen kényelmesnek tűnik. Hát mikor az ember elkezdi majd ezt hurcolgatni, majd akkor kiderül, hogy mennyire lesz kényelmes. Azonban itt fent is találunk egy kis storage box nevezetű valamit, ahol a
kábeleket találjuk meg, és kapásból kapunk egy MC4 csatlakozóval ellátott csatlakozót, ugye ez a napelem oldalra lesz jó. Természetesen ugyanolyan csatlakozóval lesz ellátva a szivargyújtó csatlakozó is, ugyanis közvetlen tölthető autóban is akár, és természetesen a hálózati kábelt is, ami egy elég masszív kivitelnek tűnik, tehát nem az a kis nagyon vékonyka, ahhoz képest, hogy csak 1100 wattról beszélünk. Nézzük az első indítást, itt van a bekapcsoló gombunk, egy power felirat is van itt, ezt ugye hosszan megnyomom, és akkor egy kis ventilátorzaj keretében azonnal láthatjuk is, hogy a jelenlegi töltöttségünk az 27%-os, bemenetünk jelen pillanatban 0 watt, kimenetünk per pillanat 0 watt, és hogy 50 Hz-en vagyunk, itt pedig van nekünk egy ilyen kis kiegészítőnk, amennyiben ilyen fogyasztást fogunk fenntartani, amilyen most van, akkor ez 70 órára elegendő alapvetően. Mindjárt hozok ide egy kis terhelést, és nézzük meg, ha például 100 watttal elkezdjük meríteni, akkor ez mennyi időre elegendő. Hoztam egy 100 wattos villanykörtét, az ugye pont 100 wattot eszik, ahhoz, hogy ugye aktív kimenetünk legyen, ahhoz az oldalán meg kell nyomni a gombot, és akkor kapcsol be az inverterünk. Nos, 27%-os töltöttség mellett azt mondja a készülék, hogy 3 és 4 óra közötti időszakra lenne elegendő nekünk ez a töltöttség. Hát 4 órát mutat egyébként, akkor én azt mondom, hogy 3,5 órát legalább világítana a 100 wattos izzónk, amint látható, 99 watt a jelenlegi kimenőnk. Az összes kimenetünk külön kapcsolható, azaz külön kapcsolom be az invertert, külön kapcsolom be a lámpát, külön kapcsolom be a DC kimenetet, alapvetően egy gombnyomás, és akkor itt már meg is jelent nekünk a szivargyújtó csatlakozó, és a 12 voltos kimenet, itt a két kis ikonocska. Az USB-t kapcsolom be, akkor pedig egy USB ikon jelenik meg. Például okáért hoztam ide egy USB kábelt, és ha most én elindítom itt a töltést, akkor látható, hogy ugye el is indult a gyors töltés. Hát az én telefonom az nem tud ilyen 100 wattokat magába venni, úgyhogy a Quick Charge 3-as bőséggel elegendő, amint látható 17 watt mindösszesen, amivel itt töltődik per pillanat a telefonom. Neki ez a gyors töltés. Szóval tehát nézzük akkor a tölthetőséget. Konkrétan ugye rendelkezésre áll nekünk néhány darab kábel, mondjuk hálózat. Semmi más dolgom nincs, mint hogy a hozzákapott kábelt ide szépen becsatlakoztassam, és az ellenkező végét egy darab konnektorhoz csatlakoztassam. És elindítjuk ugye a hosszabbítónkat is. Láthatjuk, hogy kapunk egy ilyen kis Supercharge feliratot alapvetően, és látható, hogy per pillanat egy ilyen 100 watttal tölt. Na de mi a helyzet, hogyha mi nem akarjuk gyors tölteni, hanem alapvetően mi szép lassan szeretnénk tölteni? Hát erre van nekünk egy opciónk, konkrétan van egy ilyen kis forgatógomb. Nagyon digitális maga a készülék, mert tényleg gombokkal kell irányítani, viszont kaptunk egy pici kis haladékot a teljes digitalizáció világából. Tehát ha ezt a forgatógombot elfordítom, akkor 500, 700, 900, sőt akár 1100 watttal is tudom tölteni az egységet. És ugye így egészen rövid időbe tellik a feltöltés. Tehát látható itt most 3 óra per pillanat, de még ugye nem mentünk fel 1100 wattra. Mindjárt megközelítjük, és akkor 2 órán belül fel lesz töltve az eszköz. Természetesen ez nem teljesen egészséges a készüléknek, ezt leírja a használati is. Tehát ez egy olyan opció, hogy ha az ember siet, tudjátok, kivétel erősíti a szabályt, úgy szokták mondani. Tehát nekünk, ami teljesen egészséges lenne, az egy ilyen körülbelül 4 órás töltés, tehát egy ilyen 500 watt. Az, ami nekünk optimális, úgymond ahhoz, hogy az akunak ne fájjon, hosszú élettartamú legyen, tehát nem melegedik, nincs erőltetve. Ha a könyvet fellapozzuk, találunk benne egy olyan oldalt, hogy App Connection. Azaz kapunk egy QR kódot, és le tudunk tölteni hozzá egy alkalmazást, és alkalmazáson is nyomon követhetjük a
készülék működését, sőt, beállításokat is kezdeményezhetünk. Hát nyitok egy szkennert. Megnyitás böngészőben. Google Play-t választom. És telepítem. Megnyitom. Természetesen el kell fogadjuk a dolgokat, mert különben nem fog működni. Engedélyeznünk kell a dolgokat. És rögtön azt kéri tőlem, hogy készítsek egy fiókot. Megnézzük, hogy Other Methodba mi a helyzet. A régióba ki tudjuk választani alapvetően, hogy hol tartózkodunk. Azt mondjuk neki, hogy Hungary, és már sikerült is. Azt mondjuk, hogy akkor create egy account. Hát itt természetesen megadjuk ugye magát a e-mail címünket, amire be akarjuk regisztrálni. Na most itt vagyunk a főképernyőn. Azt mondjuk neki, hogy Other Device. Oké. Engedélyezzük. Használhatod a GPS-t is. Igen, használd. És ott már meg is jelent nekünk a eszközünk. Rákattintok F2400B. Oké. És már csatlakoztunk is konkrétan. Nem tudom, hogy a képernyőn mennyire fog itt látszani. Biztos, hogy tükröződik garantáltan, tehát egyszerűen nem lehet olyan körülményeket csinálni, hogy látszódjon, ott megjelent egy Bluetooth ikon. Itt meg tudjuk adni neki természetesen a Wi-Fi jelszavunkat is, és akkor onnantól kezdve a Wi-Fi-n is fog működni a készülék. Elvileg távolról is fogjuk látni, hogy ha ott hol hagyjuk a készüléket, hogy éppen mi történik. Itt elég sokat elidőzött egyébként, de Network Config Successfully, tehát oké. Működik a dolog, és innentől kezdve itt van az eszközünk, amiben most már belelátunk, és gyakorlatilag láthatjuk, hogy most éppen AC innen töltődik, 500 watttal konkrétan, kimenő 0 watt, és ugye itt megkapjuk természetesen az összes gombokat, ugye be tudjuk kapcsolni az USB-ket, az AC kimenetet, stb. Mindent. Na de ez az alkalmazás nem csak erre való, hogy itt kukkoljunk, az alkalmazásnak az a legfőbb lényege, ha bemegyünk a fogaskerék ikonba, egyrészt ki tudjuk választani az ikont, amiből csak egy van, úgyhogy ez felesleges nézegetni. Elnevezhetjük a készüléket, megadhatjuk neki, hogy csipogjon vagy ne csipogjon, és be tudunk menni például az Energy Managementbe, ahol már elég jó dolgokkal találkozhatunk. Például megadhatjuk neki, hogy hány százalékos legyen a lemeríthetőség. Jelen esetben itt most 0 százalékos, de akár beállíthatnám neki azt, hogy például figyelj, legyen 10 százalékos. Egy csúszkán keresztül kell ezt állítani, hogy itt állj meg. És egyébként azt is megadhatjuk neki, hogy AC töltés esetén mennyi legyen a maximum töltöttsége az akunak, tehát hol hagyja abba a töltést. És megadhatjuk neki simán azt, hogy figyelj, ne töltsél, csak mit tudom én, 86%-ig. Ez csak egy példa volt, és el is mentette. Ugye le is csippantotta. A Charging Settingsben AC Silent Charging. Ha ezt bepipáljuk, akkor a ventilátorok kisebb fordulaton fognak menni. Cserébe viszont korlátozni fogja a töltőáramot nyilvánvalóan. AC Booking Charging. Ha ide bejövünk, akkor megadhatjuk neki, hogy mennyi ideig töltse az akut, és utána hagyja abba. Konkrétan. DC Input Type Settings. Itt ki tudjuk választani természetesen, hogy PV Mode, Photovoltaic MPPT Input, Compatible with Car Charging, tehát igazából állítani nem kell semmit, tehát egy MPPT van nekünk ott beépítve. Nagyon-nagyon fontos az, hogy ki tudjuk választani akár a töltő áramot is, hogy mennyi legyen a maximum. Jelen esetben én felhagyom a maximumon, jó van ez így nekünk, hogyha maradjon csak 20 amperen, ugyanis ki akarom próbálni napelemmel is. És itt jön a következő kérdés, hogy mi a helyzet, hogyha több napelemet kötök rá, mint 500 watt? Hát semmi. Ebben van egy DC-DC konverter, ami meg tudja határozni azt, hogy mit tud ő hasznosítani abból az energiából, ami rendelkezésre áll, és ugye úgy fogja nekünk alakítani a dolgokat. Gondolok itt arra például, hogy ez a DC-DC konverter ez nem csak lefele konvertál, hanem felfele is. Szivargyújtónál is, autóban például, és a napelemnél is. Tehát nem tudod túlterhelni. Nyilvánvalóan autóban nem fog annyira
gyorsan tölteni. Pontosan erre való ez a dolog, hogy azt mondod neki, hogy figyelj, nem szeretnék csak 10 amperrel tölteni, akkor csak 10 amperrel fog neked tölteni, hogy ne terheld túl az autóban a szivargyújtó csatlakozót. Screen Shutdown Time. Ugye itt be tudjuk állítani, hogy a kijelző a készüléken mennyi ideig működjön, aztán ugye szépen alvó módba megy. A Standby Time-ban tudjuk beállítani, hogy mikor kapcsoljon ki a készülék, és mindenre külön időpontot tudunk adni, azaz bekapcsoljuk az USB-t, és akkor amikor már az nincs használatban, tehát feltöltött a telefonunk, akkor lekapcsol magától. Ugyanúgy a DC oldalt is, és természetesen az AC oldalt is meg tudjuk határozni, és van olyan, hogy Never Close, 8 óra, 16 óra, 24 óra. Szerintem, ha Never Close-ra tesszük, akkor abban az esetben nem fog kikapcsolni a készülék, hanem mindig ott lesz készenlétbe. Tehát ez egy nagyon jó funkció egyébként, és nagyon tetszik, hogy egyébként nem megy el aludni önként, úgy, hogy senki nem kérte. Ugyebár van még nekünk itt egy network config, amit már az elején megcsináltunk. Na a lényeg az, hogy most beállítottuk gyakorlatilag, hogy 500 watttal töltsön nekünk hálózatból, és ott szépen látszik is, hogy most éppen 500 watttal tölt, ami furcsa, hogy az alkalmazásban nem mutatja, hogy mennyi idő múlva lesz kész a töltés. Csatlakoztatjuk az XT90-es csatlakozót, és összekötjük szépen az MC4-es csatlakozókat. És amint ezt megtesszük, hallhatjuk is, hogy elindult a töltés. Na akkor nézzük meg ezt alkalmazásba is egyébként. És az alkalmazásban szépen látjuk is egyébként, hogy 165 watttal töltődik per pillanat a kis egység. Így egy 200 wattos napelem panel, ami nincs teljesen jól tájolva, elég meredekre van állítva. Ilyen körülmények között a kijelzőt megmutatni lehetetlen kategória, de szabad szemmel szépen látszik egyébként, hogy 9 órát jósol a teljes feltöltésre, ilyen teljesítmény mellett, 164 watt mellett. Természetesen több napelemet is köthetünk rá, 500 wattig nyugodtan mehetünk. Természetesen az 500 wattig nyugodtan mehetünk kategóriát komolyan gondolja a gyártó, nem vicceskedik. Alapvetően, hát ugye itt megint nem tudom megmutatni, mert hát biztos, hogy semmi nem látszik a kijelzőn, de ez 3 órát mutat teljes feltöltődésre, és egyébként az applikációban tökéletesen látszik, hogy 433 watt, amivel éppen töltődik az egységünk. Hát ezért így már valami. Ne felejtsük el kinyitni oldalt a szellőzőket, amikor ugye töltünk, és amikor használjuk a készüléket, főleg az AC oldalt. Most, hogy feltöltődött az akunk 100%-ra, azt mondom, hogy elindítok egy merítés tesztet, konkrétan egy ilyen körülbelül 4 órás merítést szeretnék belevinni a dologba, és AC oldalon fogjuk megnézni, hogy mi az, ami kiment AC oldalon. Hát DC oldalon elég nehéz lenne, illetve hogy nyilvánvalóan meg lehetne, mert ugye meg tudjuk terhelni XT60-on is keresztül, de ugye ez se lenne igazi csak akku merítés, ugyanis itt is van egy DC-DC konverter, tehát itt is vannak veszteségek, tehát most akkor tekintsünk ettől a dologtól el. Úgyis a fő profilja az a készüléknek, hogy hordozható 230 voltot csinál neked bárhol, bármikor. Szóval indítsuk el a készüléket. Felkapcsoljuk itt gyönyörűségesen a kimenetet. Látható, hogy hát meg is jelent nekünk a kimenetünk. Itt ugye ki vagyunk nullázva alapvetően. Hát kicsit ilyen ferdén kell elhelyezni, mert másképp nem tudom így megoldani a dolgot. A lényeg az, hogy nekünk fogja mutatni a wattot, és fogja mutatni a kilowatt órákat is. Természetesen megnézhetjük, ha már egyszer itt vagyunk, hogy 230 voltot ad nekünk kereken a készülék, 50 Hz-et, és jelen pillanatban ugye 0 wattot. Azt állítja, hogy így per pillanat ilyen kb. 90 óráig lenne készenlétbe a készülék, de mi teszünk róla, hogy ne legyen annyi ideig. Szóval tehát adunk neki egy kis terhelést, természetesen a timelapse-et is elindítom, és akkor ezt is fogjuk látni, hogy hogyan is fog nekünk ez merülni. Most megállt a készülék, ugye 10%-ot éppen csak megütöttük. Egy dologra tudok gondolni, hogy nem a beállításokba valami olyan beállítás van, hogy megtiltja nekünk, hogy tovább merítsük ezt a dolgot, úgyhogy be is nézek itt a Energy Managementbe. Igen, 10%
Jó. Leszettük nullára. Na. Akkor kérem szépen. Hadd szóljon. Van csak 1%-ot mutat, és azt állítja, hogy 1 perc múlva le is fog állni. Na meglátjuk, hogy mennyi lesz az annyi. 1888 wattóránál járunk AC oldalon, nagyon fontos, de megvárjuk a végét. Ahol ő meg akar állni, ott álljon meg. Én most megengedek neki egy ilyen nagyon mély ciklust. Na, megtörtént a teljes lemerülés, mivel csak nem voltam itt, hiába itt voltam. Ezért meg kell nézzük, hogy mennyi lett a végeredményünk. 1941 wattóra az, ami kijött AC oldalon. Ezt ha elosszuk a 2048-al, ami a névleges, megkapjuk, hogy 94,7%-os az átalakítás hatásfoka, ami kiemelkedő ebbe a kategóriába. Mondhatni, a többi falinverter is ugyanilyen százalékkal dolgozik. Jelen esetben a hálózatot hozzácsatlakoztattam a erőműhöz, és alapvetően ami bemegyen feszültség, az megy ki is, tehát jelen pillanatban úgymond bypass üzemmódban vagyunk. Erre hoztam ide egyébként ezt a kis fogyasztásmérőt, hogy láthatjuk, hogy 219,7 volton vagyunk, direkt 220 voltra állítottam az inverteremet, hogy tudjuk megkülönböztetni az inverteres üzemmódot a hálózat üzemmódtól. Most akkor elindítok egy kisebb fogyasztót, és ugye amint azt látjuk, szépen gyönyörűségesen, ami bemegyen gyakorlatilag a készülékbe, az megy ki. Természetesen addig a százalékig tölti az akut a hálózatról, amire én beállítottam. Én azt mondtam neki, hogy 85%-ot töltse fel magát, és valami 83%-nál kezdi el újra feltölteni magát, tehát ez egy szünetmentes tápegység is egyben, nem csak egy hordozható erőmű. Na de most akkor nézzük meg, mi történik abban az esetben, ha én leválasztom a hálózatot. Ki fogom húzni innen ezt a dolgot. Hát konkrétan semmi nem történik, csak 230 voltra váltottunk át, ugyanis a készülék stabil 230 voltot ad. Az alkalmazásban is ugyanezt láthatjuk, alapvetően pici kis késéssel, ott minimális kis késés van, ugye ezt már megbeszéltük, tehát ezt nem ragozzuk tovább menőlegesen. Most akkor leállítom ezt az egyszem fogyasztómat. Most nézzük meg akkor, hogy mi történik, hogyha kap egy nagyobb terhelést az erőmű, tehát adok neki egy ilyen 1,5 kW-os terhelést. Ha feszültségre nézek, akkor láthatjuk is, hogy 229 voltra esett, tehát 1 voltot esett mindösszesen, hát ez teljesen belefér. Na akkor adjunk az érzésnek, felkapcsolok a nagyobbik állásba. Így gyakorlatilag már csúcsra tudjuk járatni a készüléket. 2433 watt az, amit ő val. Feszültségesés még mindig csak 2 volt, sőt még annyi se. Ez teljesen jól működik alapvetően, ez nekem nagyon tetszik. Mi történik, hogyha túlterheljük a készüléket? Felkapcsolom még ezt a kis hősösét, ami tudjuk, hogy 500 pár wattot fogyaszt. Hát az van, hogy 2,4 kW-ban maximalizálta a kivehető teljesítményt, méghozzá úgy, hogy csökkentette a feszültséget. Tehát nem összeomlik a készülék, hogy ja Istenem, egy kicsit több lett, mint 2400 watt. Nem baj, kevesebb feszültséget kap, és akkor így kevesebb fog kimenni. És tök jól tolerálja a dolgot, nagyon-nagyon tetszik, ez csak akuból megy per pillanat. Ugye, ha most lekapcsolom az olajradiátoromat, kisebb fokozatra, akkor minden további nélkül visszajön a feszültségünk normál értékre. Visszafelkapcsolom megint csak gyönyörűségesen leesik a feszültségünk. Mutatom itt a feszültséget, hogy most ugye fel van kapcsolva, most nincs. Megint fel van. Megint nincs. Most teljesen lekapcsolom az olajradiátort.
Tehát teljesen jól lereagálja egyébként alapvetően a készülék a túlterhelést. Nyilvánvalóan van az a túlterhelés, amit már ő sem visel el, akkor nyilvánvalóan majd csipogni fog. Hát nem akarom a halálba kergetni, hát akinek nem elég 3 kW terhelés, azzal nem tudok mit kezdeni. Na, maradjunk annyiba. És egyébként, ha a hálózat visszajön, ha ténylegesen ez egy áramszünet lett volna, akkor ugye automatice elkezdi magát visszatölteni. Tehát ki is írta egyből a Supercharge, és szépen elkezdi visszatölteni az akut addig a beállított értékig, ameddig szükségünk van rá. Kettős konverziót nem tud a készülék, egyébként én gondoltam rá, hogy mi a helyzet, hogyha esetleg töltjük, és közben fogyasztunk, de hát bypass van, ezt már kiderítettük az előbbi alkalommal. Viszont lehetne belőle kettős konverziót csinálni úgy, hogy mondjuk adunk a napelem oldalra neki valami kis feszültséget, és ugye ezáltal úgymond töltjük az akut, és közben fogyasztunk róla. Viszont ott 500 wattban van maximalizálva a bemenő teljesítmény. Vessük alá akkor a kis gyötrelemnek a gépet, mégpedig hajtson meg nekünk egy háztartási gépet. Mondjuk egy mosógépet. Látható, hogy semmilyen más egyéb nincs csatlakoztatva, tehát tisztán akuból fogjuk meghajtani. Természetesen egy timelapse formájában rögzítem is. Na szóval, mosógépünk beállítva, ez egy normál program, és szépen fogjuk magunkat, elindítjuk, és leállt a timelapse-ünk valami oknál fogva. Vagy nem timelapse, rövid videóra van téve. Aha. Oké, még nincs veszve semmi. Timelapse. Most lesz jó. Igen, csak most a timelapse-be rögzítjük, de az első pár pillanatban egyébként megvárom, hogy amíg elkezdett melegíteni, hogy lássam, hogy hány wattra ugrik fel, de hát nem gond, neki 2400 watt sem, mint azt már láttuk. Na és elkezdett működni. Hát ilyen 1900 watt környékén veszem fel. Hát ez pite lesz neki gyakorlatilag. Azt hittem, egy kicsit jobban megtolja 2200 wattal. Na de, nem baj. Itt a timelapse. Ezt fogjuk látni, hogy pontosan, hogy mint van. Amikor hajt egyszerre, és melegít is, akkor van ez a majdnem 1900 watt felvétel. Egész takarékos kis mosógép ez a Whirlpool nevezetű valami. Mindjárt lejár a program. Itt-ott 1 percünk van. Hát igen, itt a fő metódus a vízmelegítés. Utána már alig kell neki teljesítmény. És ha minden igaz, 88%-kal végzett ez a kis mosóprogram. Hát most azért fél órás volt, de alapvetően, hogyha azt vesszük alapul, hogy a vízmelegítés az, ami nagy fogyasztó, a hosszabb mosás sem sokkal több százalékot kér, ennél a 12%-nál, ugyanis hát a fűtőszál eszik sokat. És akkor mindjárt bevégzi. És mindjárt fogja csipogni, hogy készen lesz. Én megrizikahoznám, hogy egyébként simán megcsinálná a szárító programot is. Minden gond nélkül. Szivattyú az ilyen 30 watt körül eszik. Kész van. End. Van itt egy aprócska kis dolog, ami nem hagy engem nyugodni. Ő egy 2400 wattos inverterrel van szerelve. Hát neki a 2300 watt az ugyan hát eléggé csúcsra járatos, de mi a helyzet, ha vészhelyzet van? És nekünk szükségünk van erre az energiára. Hát arra gondolok, hogy mondjuk 10 amperrel tölthetnénk autót. Mit szóltok? Indítjuk el.
pontosan közvetlen a mosás után vagyunk alapvetően. Szóval 88% energiával indulunk. Na, hát nézzük, hogy ide csatlakoztatom a töltőt. Adunk kimenetet. Amint az látható, meg is jelent a kimenet, látható, hogy levegőföldesek vagyunk. Hát nem 16 amperen, na, hát azért annyira nem. 10 amperen, például. Tehát tényleg, ott maradsz az úton valahol. Kell jöjjél még 5 kilométert. Mindent megadnál egy pár wattóráért, csak tudjál hazaérni. És mondjuk pont nálad van ez az eszköz. Ki tud menteni a bajból, vagy nem? Hát lássuk. 10 amperes autótöltés. A Fosszibot 2400-as hordozható energiaállomásáról. Az autó azt jelezte vissza, hogy igen, elkezdett működni, és egyébként 2160 watt az, amibe megy. Figyeld meg! 225 volton 9,3 amper. És már száguldoznak is befele a wattórák, ott van már 14-15 wattóra. Tehát működőképes a sztori. Amíg tölt az autó, addig kicsit számolgassunk menet közben. Konkrétan az autónak az adatai 138 wattóra per kilométer, ez gyári adat. Számoljunk azzal, hogy 150 wattórát kell beletegyünk, ahhoz, hogy 138 célba is érkezzen. Itt arra gondolok, hogy ugye van töltési veszteség is. Hát most felfele a 48-ról a 230-ra ott az a veszteség az bennünket most nem érint. Az viszont érint bennünket, hogy a 230-ból kell csináljunk 400 volt DC-t ahhoz, hogy tudjuk tölteni az akut. Tehát ebben az esetben legalább 150 wattórával kell számolni, hogy 150 wattórát kell betölteni ahhoz, hogy 138-ot ki tudjunk autózni. Érted? Tehát veszteségekkel együtt számolom a dolgot. Akkor nekünk rendelkezésre áll 2000 wattóránk, ugye 1950 valamennyi volt, akkor úgy számoljunk már akkor. Tehát 1950 wattórá áll rendelkezésünkre. Ha ezt elosszuk 150 wattórával, az azt jelenti, hogy 13 kilométert tudunk beletölteni az autóba. Hát én szerintem az már több, mint elegendő ahhoz, hogy például hazaérjünk, amikor már csak egy pár kilométer híja van, és éppen pont nálunk van. Ugyanis, hát majdnem olyan, mint egy benzines kanna, csak kicsit lassabban megy át a villany. De minden további nélkül működik, és ott van, hogy 37 percen keresztül tud így üzemelni. A telefon közben majdnem összetört, de túlélte szerencsére. Szóval minden további nélkül működik. 37 perc. Amit kibír szolgálni ilyen körülmények között a kis erőmű, hát hihetetlen. Hát mi kell még? Hát sok minden kéne, azt elhiszem, de ez az akkor is jó. És ha már itt ülünk mellette, egyúttal azt is meg tudjuk ellenőrizni, hogy mit mutat nekünk az ASPI. Amennyiben össze fog csatlakozni, most csatlakozott össze. Tehát azt láthatjuk, hogy jelen esetünkben 2,1 kW forma az, ami bemegyen az autóba. De mi az, ami célba ér? Hát annyi nem fog célba érni, ez egyértelmű. Ez nem titok számunkra. Na, húzzad be az adatokat. Ott van. Jó, most így kiderült egyébként, hogy nem vagyunk ám lemerülve. Ez most csak egy kísérlet, de minden további nélkül tudnánk így dolgozni. Tehát ott van, hogy 10 ampert küldünk be, 4,5 amper az, ami be is megy az akuba. 83,7%-on vagyunk, reálban 80,5-ön, 17 kWh van.
17,1-re váltott. Hát teljesen oké. És akkor jelen pillanatban megtehető. 153 kilométert jósol. Őle a 80%-os körüli töltöttséggel. Na hát ez nagyon baba. És minden probléma nélkül. Azt mondja, hogy 2 óra és 40 perc a teljes fertőtődés ilyen körülmények között. Hát itt csak egy fél órát bírja ki az erőművünk. Na de nem is arról szól a dolog, hogy most erről kell feltölteni, hanem inkább arról, hogy ha egy ilyen eset van, még erre is használható. És a nagyon durva az az, hogy egyrészt elfelejtettem kinyitni a szellőzőket, és le is kapcsoltam véletlenül a töltőt. De a ventilátor még el se indult benne. Tehát 2 kW-tal terhelem itt már mióta. Véletlenül megnyomtam a AC autót, úgyhogy most újraindítottam a töltést. Nagyon ügyes. Tehát 2 kW-tal terheljük az eszközt, és semmi zaja nincs neki. Tök néma. Hát ha hoznál egy agregátort valahonnan, ami kibír szolgálni, hogy legalább egy 2,5 kW-os agregátort kell hozni azért, hogy ki tudja szolgálni ezt a töltőt. Hát az mit összezürögne melletted, ameddig belezürögne neked ilyen pár kilométert, hogy hazaérjél? Jó, persze ez szélsőséges eset, elismerem, nem erre kell alapozni, de a dolog működőképes. Na, hagyom egy kicsit, csak kíváncsi vagyok, hogy felbőg az a ventilátor, vagy nem bőg fel, mert arra kíváncsi lennék, hogy mennyire lesz hangos, mert én még eddig a hangját nem nagyon hallottam. Amikor hálózatról töltöttem, akkor hallottam a hangját, de olyan csendes volt, hogy hát ez nem kifejezés mondhatni. Kérlek szépen, itt ülök mellette, szó szerint, egy az egybe. Oda van ám bedugva, tehát azért direkt ide hoztam mellé. Mint látható. 26 perc van még hátra, 2200-zal veretjük. Elvileg megy benne a ventilátor. Hát biztos megy. De hallani nem hallatszik. Nagyon csendes jószág. És ott van a BMS-ből kiolvasott adatok szerint, ugye OBD-n keresztül 90% körül vagyunk, 18 kWh. Hát nyeli, mint kacsa a noketlit, hely. Hát mi kell még? Hát uttolja neki, mint a húzat. Ez nagyon jó cucc. Na, természetesen nem kínzom feleslegesen, mert hogyha egy valódi vészhelyzet lenne, akkor azt mondom, hogy van értelme. Így csak kipróbáltam, hogy tényleg milyen lenne, hogyha én hosszú útra mennék, és a csomagtartó vezott lenne készenlétbe. Sose lehet tudni címszó alatt. Ez nagyon jó motyó. Összességében az erőmű minden rábízott feladattal meg tudott birkózni, de mindegyikkel szó szerint. Tehát valóban tudja azt a tárolást, amit elmondtak. 1900 Wh körül szedtünk ki belőle, ez veszteségekkel tökéletesen fedi a valóságot, hogy 2048 Wh tud. 2400 Wattot minden probléma nélkül le tudott adni, túlterhelés esetén csak csökkentette kicsit a feszültséget, szünetmentes tápegységként használható, az applikációban minden beállítható, szó szerint, töltőáram, stb. Minden is állítható, egyszerűen szuper a készülék. Bármilyen háztartási gépre rá lehet kötni, ami 2000 watt körül fogyaszt, sőt, autót is töltöttem, ami több mint 2000 wattos volt, és tök némán tette a dolgát. Gyakorlatilag úgy szívtam át fel a villanyt egyik akuból a másikba, hogy ez szinte meg se szólalt. Ment benne a ventilátor, de nem hallottad gyakorlatilag. Tehát nagyon-nagyon jó ételnek számít én szerintem, és alapvetően azt mondom, hogy ha valaki ilyen erőműbe töri a fejét, mindenképpen a nagyobbat válassza, ne érje be egy 1600 wattossal vagy egy 1000 wattossal, mert ezt nagyon-nagyon gyorsan ki fogja nőni, és akkor már nehéz lesz váltani a nagyobbra. Egyből vegyél egy jót, ez tuti jó műszer gyakorlatilag. Gyakorlatilag egyenértékű a kezdő valamire való szigetüzememmel, úgy, hogy ez 25 kg mindösszesen. Jó, nyilvánvalóan több napelemet lehetett rátenni, stb., de azért voltak ott is hibák, stb. Itt fejlődött a technika azóta, és ez még jól is néz ki ráadásul. És nem kerül drágábba. Az árról a leírásba elhelyezett linken keresztül tudtok tájékozódni, ugye ott lehet majd megvásárolni a készüléket, szigorúan csak aki akarja, csak az vegyen belőle, akinek ilyen kell, akinek ilyen tetszik. És ha tetszett a videó, akkor nyugodtan dobhatsz egy lájkot,
Ha még nem tetted, akár fel is iratkozható, sose tudhatod, hogy mikor jön egy olyan készülék, ami téged is érdekel. Nekem nagyon tetszett ez a készülék, és meg is lepett egyébként, hogy valóban ilyen jól működik. Számítottam rá, hogy nem lesz rossz készülék, de hogy ennyire jól fog működni, ez nagyon kellemes csalódás volt egyébként. Na, de nem jutom tovább videót, a következő videóig is. Na, csá!